Arany János, a velszi bárdok. Edward király, angol király, léptet fakó lován. Hadd látom, úgy van, mennyit ér a velszi tartomány. Van-e ott folyó és földje jó, legelőin fű kövér? Használta a megöntözés, a pártos honfivé, és a nép, az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akarom, és mint a barom, melyet igába hajt. Felség, valóban koronád legszebb gyémántja velsz. Földet, folyót, legelni jót, hegyvölgyet benne lesz. És a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szír. Kunyói mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edward király, angol király léptet fakó lován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a várneve, hol aznap este szállt. Montgomery a vár ura, vendégli a királyt. Vadat és halat, s mi jó falat szemszájnak ingere, sürgő csoport, száz szolga hord, hogy nézni is tere. S mind, amiket a szép sziget ételt, italt terem, s mind, ami bor pezsegbe for túl messzi tengerem. Ti urak, hát senki sem kocint értem pohárt. Ti urak, ti velsz ebek, ne ilyen Eduard. Vadat és halacs mi az ég alatt szemszájnak kellemes, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitványebek, ne éljen Eduard! Hol van ki zengje tetteim? Elő egy velszi bárt! Egymásra néz a sok vitéz, a vendég velsz urak, orcáikon, mint félelem sápadt el a harag. Szó benszakad, hang fennakad, lehelet megszegik. Ajtó megöl fehér galamb, őzbárd emelkedik. Itt van, király, kitett idet elzengi, mond az agg. S fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll. Vérszagra gyűl az éj vad, te tetted ezt, király. Levágva népünk ezrei halomba, mint kereszt, hogy sírva talóz, aki él. Király, te tetted ezt. Mágjára el, igen kemény, parancsol Eduard, a lágyabb ének kell nekünk, s belép egy ifjú bárt. Ah, lágyan kél az esti szél Milfordöböl felé, szűzek siralma, özvegyek panaszanyög belé. Ne szűj, rabot, te szűz, anya, ne szoptass csecsemőt! S int a király, s elérte még a mágiára menőt. De vakmerőn, s hivatlanul előáll harmadik. Kobzán a dal magára val, ez ige hallatik. Elhult csatában a derék, na halld meg, Eduard! Neved ki dicsel ejtené, nem él oly velszi bárd.
emléke sír Alanton még, no halld meg, Eduard, átok fejedre minden dal, melyet zeng Velszibárd. Meglátom én, s parancsot át, király rettenetest, mágiára ki ellenszegül minden Velsz énekest. Szolgái szétszáguldanak ország szerint tova. Montgomeryben így esett a híres lakoma. És Edward király, angol király vágtat fakó lován, körötte ég földszint az ég, a Velszi tartomány. 500 bizony, dalolva ment lángsírba Velszi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduard. Ha, mi zúg, mi éjjé dal London utcáin ez? Felköttetem a Lord Majort, ha bosszant bármi nesz. Álném a csend, létszánya benn se künn nem hallatik. Fejre szól, ki szót emel, király nem alhatik. Ha elő síp, lob, zene, harsogjon harsona, fülem vezúgi átkait a Velszi lakoma, de túl zenén, túl síp dobon, riadó kürtön át, 500 énekli hangosan a vértanúk dalát.